Vártátok, de a srácot megfogtam és beraktam egy szekrénybe, mert nagyon fontos dologról keveltek beszélnem, de a gonosz szervezők nem hagyták, hogy a sinigamik vinnék el őket. Na szóval, amiért itt vagyok. Az animék ártalmas hatásai. Higgyétek el, igenis van. Nézzétek meg, én is itt égettem magam előttetek, ami elég ártalmas a hírnevemre nézve. Főleg, hogyha még lenne is. Na, de mindegy. Vegyünk például egy akció anime felépítését. Nézi, ott van a gyerek a Narutót, és akkor ott a harc közben átváltoznak fává, meg mit tudom én, mint abban a vízben, hogy miért nem találd meg Palikát az erdőben? Hát mert pálma fa, tudjátok. Aztán fogja, és megpróbálja leutánozni a kiskorok a mozdulatokat, amiket ott lát is. Na de mindegy. És ez a szörnyű benne, hogy egy harci jelenet kb. 2 évig tart, de jó, egy hónapon belül el is kezdődik. Ott állnak egymásra szemben az ellenfelek, és csak izmuk. És nem csinálnak más, csak itt állnak. Megsértetted a családom, még a házunk előtt fociztatok. És ez eltart 1 hónapig. Szörnyű. Aztán nagy nehezen elkezdődik a csata. Kb. 5 fázisba, első fázis, hogy a főgonosz fogja és agyoncsapja gyorsan a főhőst. Ez mondjuk egy rész alatt megvan. Második fázis, amikor a főhősünk überpicopóver lesz, mert hogy meggyőződése, szeressük egymást, védjük az környezetet, szelektíven gyűjtsük a hulladékot, stb. És gyorsan elkezdi elverni a főgonoszt. De nem sikerül neki, mert az elvei miatt éppen nem tudja legyőzni, mert a főgonosz megfogja és túlszul ejti a kiskutyáját vagy a kedvenc plüsmociát, teljesen lényegtelen. És ezáltal át is léptünk a harmadik fázisba, ahol jönnek a főhősnek, hívjuk inkább Harry Potternek, főgonosz meg mondjuk Darth Vadernek, így egyszerűbb lesz. Szóval Harry Potternek megérkeznek a spanyai, akik nincsenek annyira laza csávok, mint Harry Potter, de azért annyira menők vannak, hogy segítsenek a küzdelmet az oldalára billenteni, kívül a banda bénája, aki megérkezéskor kapásba esik a saját lábával, és a következő pillanatban már repül a nap felé, forog, hogy tudjátok? Na, és akkor sikerül átbillenteni a küzdelmet az oldalukra, csak ilyenkor a főgonosz ugye bepöccen átváltozik a de erős formájában, meg mit tudom én, és mindenki tarkon csap egy péklapáttal. És a negyedik fázis, amikor a Harry Potter ott lebeg az elméjében, lát képeket, meg hangokat hall kedvenc plüsmociáról, és ettől erőt kap, megint föláll, gyorsan meglepő Darth Vader, tarkon várja őt, és aztán le is győzték. Az 5. fázis meg, hogy éppen megpihennek, és jön a következő főgonosz, aki Darth Vadernél valami 8-szor erősebb. És kezdődik minden előről kezdődik. Aztán, és a készítők meg csak rajzolják, a szegény kisgyerekeknek mossák tovább az agyukat, és ez még minden lenne elég, még ilyen animekonokat is rendeznek. Hát szörnyű. És jönnek az agymosott gyerekek, és akkor látják, hogy zombul vagy poszter, plüss, figura, cosplay. A cosplay, az még egy vicces, igen. Volt is egy gyerek, pizsamát betévedt ide, őt felengedték a színpadra, engem nem, nekem el kellett vernem a szegény srácot, hogy tudjak veletek beszélni. Nem baj, elkaptam azt a péna gyereket, és trófeaként megtartottam a sapkáját is. Ja, de már jönnek a szervezők, úgyhogy mennem kell, sziasztok! Az anime gonosz!